Tök jót nem látom. Hosszatlan töltjük el a mai délelőttöt. Nézzünk csodálatos tecső videókat. Aztán pedig megmutatom, mi folyik itt Gyöngyösen. Mi folyna? A Skanderbeg konyak folyik. Skanderbeg konyak folyik itt. Ide bele. Ide bele. Így. Oda bele, pedig ide bele, de hát őszintén megmondva ilyen időben, meg előbb-utóbb le fogunk menni, tehát A boltba konyakért, mert már csak ennyi van benne. elég, az több is az, mint kellene. Ez? Az igen. Mire elég? Na hát amikor azt hittük, hogy már eláll az eső, hát még nem állt el. De ott már sütenek. Bátorak vagyunk, elindulunk vacsorázni.